Veszed? Igen. Jó. Jaj, de szépen fürdik a Jackie, nem adom ezt a kiskér. Menjél kezet most mi, no? Jaj, de szép. Meg anyuszig még kicsinálj nekem vizet. Ki tudod nyitni? Rendkívül változatos az időjárás, az országban helyenként fordít, a naptól pedig sűrű hullahó. Észak-keletről délnyugatról hajlik ütközhet, mintha szinte minden megyében más lenne az éghajlat. Jó a hajad, Jack. Sérült párkát.